Szeretném megmutatni az én 4 lépésből álló reggeli arcápoló rutinomat, melyhez az alábbi 4 Biola terméket szoktam használni. Első lépésként vattakorongra teszek a Bio Galagonya és Aloe arctejből, áttörlöm vele az egész arcomat, majd bővízzel lemosom. Második lépés a bőrtáplálás. Ehhez az Orhidea bőrtápláló szépítő szérumot használom, a kritikus területekre viszem fel, és belemasszírozom az arcomban. Harmadik lépés a szemkörnyékápolás. Ezt a Bio Baobab rejuvenáló szemkörnyékápolót szoktam a belső szemzugtól felvinni a szemkörnyékemre, hialuronsavat is tartalmaz, így szuperül simítja a ráncokat. Negyedik lépésként a hidratálás következik. Téli napokon ezt a könnyed, ligetszépen mély hidratáló arcápolót használom, de amint jön a nyár, a fizikai fényvédős Alaria Orhidea Naturissimo luxus arckrémet szoktam